Hello mindenkinek, én VTF Fox vendég, és akkor látjátok, ma púzni fogunk. Üdvözöljük a póban. A pó kis űrlényed, ami imád enni és játszani. Húzd az ételt pó szájához, hogy megetesd. Próbáld ki! So good. Mi? Na, X-el neki. Achievement unlock X. Konyha. Fürdőszoba. Amikor koszos, most megült szapannal és vízzel. Testre szabhatod őket a boltban. Értem. És Manni megint. Játszunk vele. Hát ez jó, figyeli. Ja, jó. Felnőtt. Felnőtt. Érted? Fél. Nem fél, hanem fel. Jó. Aludjál. Jó ét. Jó reggelt. Hülye vagyok. Hallod? Hülye vagyok. Hallod? Hülye vagyok. Hallod? Hülye vagyok. Tudom, hogy az vagy. Ne utánozz. Ne utánozz, és amúgy te vagy a hülye. Ezt neked. Hallod? Ezt neked. Nekem van YouTube-om, ha. Vannak videóim, ha. Nekem van YouTube-om, ha. Vannak videóim, ha. Menjünk ki inkább sétálni, jó? Oké. Meglocsoljuk a papírnövényeket. Viszket a hátam. Jaj. Yeah. Ennyi. Vagy. Na, ennyi van. Berúgom én neked az összeset. Mi? Szerencsétlen. Vagy. De... Menjünk kocsizni.
úgyis legyőzlek. Hangos! Most tudom, szar leszek én. Gázba rá! Yeah! Őrült sofőr! Őrült! Gáz neki, ugye? Szerint, pó! Nem macskára átnéz, de nem vezess normálisan, mert kiestél a nyomvatkosan. Megyek a kocsi csinákban. Már nyugodt. Na, szóval sziasztok, én WTF Foxy lettem volna. WTF Foxy lettem volna. Még egyszer, sziasztok, én WTF Foxy lettem volna. Még egyszer, sziasztok, én WTF Foxy lettem volna. Na, ennyi vagytok, Pó is kikolt titeket. Na, szóval egy végigjátszás lesz. Póból! Na, annyi vagytok, Pó is kikolt titeket. Na, szóval egy végigjátszás lesz. Póból! Pó a... ide... Felidegesített ez a kis szar. Felidegesített engem ez a kis szar, ott a barna szemeivel meg mosolyog. Hát ez hülye. Olyan... Felidegesített engem ez a kis szar, ott a barna szemeivel meg mosolyog. Hát ez hülye. Sziasztok! Sziasztok!